Üdv mindenkinek, sziasztok! Visszatértünk. Hát igen, az egyik oldalunkon egy csúnya nagy lapos dolog van, amit már nagyon régóta vártunk, hogy érkezzen, és hála Istennek egy közös barátnak köszönhetően itt van, de természetesen nem azzal fogunk kezdeni. De és a nem, fontosabb modell az. De nem kevésbé érdekes egyébként a Mercedes, úgyhogy már is kezdünk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bomba áron a netről, akár másnapra. Én nagyon sok minden információval el vagyok látva a Mercedesről, mert itt van előttem. A drift világából érkezik a tulaj, nagyon nagy szerelem volt, ilyen motorú autót akart, rendőröket szállított vele, akiknek mondjuk kikerekedett a szeme, amikor kiderült, hogy nem a 177 lovas alapverzióban ülnek, hanem hát egy ilyen... Elkérték a forgalmit? Nem, így a leírás, ő így az információs leírás szerint is azt írt, hogy hát 350-400 ki tudja, és a nyomatéka is a 330-ból 600 fölé emelkedett, tehát hogy van baj, és a rendőrök is inkább ilyen boldogan fogadták, amikor megrugdosta nekik, és a mi van átalakítva kérdésre, arra küldött egy másik listát. Tehát, hogy... majd elmondott külön. Igen, úgyhogy... Kérdés, mi nincs? Igen, lassan az a kérdés, hogy mi nincs. Azt meséljétek el nekem, hogy ezzel a fajta csak zöldséges Mercinek nevezett autóval, akinek nem, milyen élménye van. Zöldséges ennél már az egyen régebbi, igen. Ez egy modern zöldséges. Többel. Aha. Jézus hát Mária. ezelőtt még volt a pupos Merci E-osztály, és szerintem még azelőtt volt, szerintem nem? igen. Vagy szerintem. még azelőtt hát, kettőre, nem tudom. Hát ugye ott az a baj, sok generációra már azt mondták, hogy zöldséges, de ez már nem az. Én ilyenben ültem sokat, sőt, még egy ilyen 3 literes dízelben, és még ugye volt ebből 250 TD is, ha jól emlékszem, igen. Olyanban is, bár nagyon régi emlékek, úgyhogy most ha valaki ilyen Merci fanit megbüntet, hogy rosszul tudja. Álltál ebben nagyon sokat. Hát volt ugye ismerősöknek, ugye hát annó szerintem tényleg ez volt az autó. Tehát, hogy viszonylag kevés embernek volt ilyen autó, és azért, ha valaki ismerősnek volt egy MRC-je, akkor az már az úgy igen. Tehát, hogy úgy, na. És ugye ezekből általában, aki menő volt, az dízelt vett. Tehát, hogy ugye ez is egy jó dízel. Minden másról nem tudok nyilatkozni, mert tényleg én is láttam a leírást. Ugye ez még hagyományos örvénykamrás, klasszik dízel, tehát nem CDI. Ezt mondta a tulajrendőröknek is, hát hagyjad már, ez egy kamrás. Igen. Miközben a szemük így hátrafordul. Csabi hátul hajt, mit kell várnunk tőle? Hát azt, hogy a középen van az a célzókereszt, és akkor azzal lehet illeszgetni az utat. Egyik gumibála, másik gumibála. Mit tudom én? Hát mit tudom én, majd meglátjuk. feltűnő. Milyen mosolyan várja? Abszolút. Feltűnő, hogy úgy le van esve az útra. Meg a semi-slick gumi. Meg az AMG fékek. Igen. Ja, igen. Tehát, hogy azért van baj, és minden egyéb. Nagyon érdekes, hogy a hátsó kerékhajtású autóknak elől az első tengelyen a hátsó részen szokott lenni a féknyereg, ennek meg olyan, mintha első kerékhajtású elrendezés lenne. Ez meglepő számomra. Lesz csodálkozás. Játszátok le, és akkor nyilván az első driverünk az bőven melegítse. Új! Mert hát a semi-slicket, mert hogy ezt játszátok normálisan, tehát hogy a semi-slicket is melegíteni kell természetesen. Új, egyre nagyobb a baj. János? Melegítsen ő. Jó. A Mercit a tulaja 5 évvel ezelőtt vásárolta, és nagyon boldog azóta is, hiszen pont ezzel a motorral szerelt változatot szeretett volna, valamint miatta került be a drift versenyzés világába. Talán a legnagyobb baja vele, hogy állandóan szerelni kell, mondjuk ebben nagy része lehet annak is, hogy elég komoly változtatásokat eszközölt benne. A legtöbben, ha meglátják az utcán, akkor azt mondják, mekkora egy nagy hajó. Aztán kikerekedett szemmel nézik, hogy az öreg kamrás dízel, ahogy a nő maga hívja, mire képes. Amúgy pont ugyanezt mondta annak a 4 rendőrnek is, akiket egy alkalommal kellett hazavinnie vele. Eladni sosem fogja, elmondása szerint akkor sem, ha már csak kenyérre kellene a pénz. A W210 egyébként egy 1998-as évjáratú, és eredetileg 177 lovas volt. És itt a volton van a hangsúly, hiszen a tuningtól függően jelenleg 350 vagy inkább 400 lóerőt képes leadni. Ugyanilyen pofátlan változás van a forgatónyomaték terén is, hiszen az eredeti 330 Nm/hez képest most laza 650-et tud a csillagos. Aki az átalakítások teljes listájára kíváncsi, na az nem minket keressen, mert nem lenne elég a műsoridő rá. Nézzük inkább a köröket, hiszen azok biztosan érdekesebbek a dumámnál. Én a melegítésből, János, azt látom, hogy a Terror Benz név az nem véletlen.
Odébb áll. Odébb megyen. Hatósági járásból. Hatósági járásból. Úgy, ahogy mondod. Hát a rajt az. Na. Szerintem megspórolta a kuplungot, mert én azt gondolom, hogy ő nem az időre megy, hanem a hangulatra. Milyen furcsa, hogy a kormolt a rajtnál, de utána meg nem kormol. De egyébként úgy van, hogy egy ideig kormol, és aztán átvált a korom fehér füstbe, mert onnan már a gumit látod, igen. De nézd meg, azért próbál kultúrált lenni, csak kicsi fehér füstök jönnek. Figyelj, miért jött az egyenesbe? Hát, ezzel a lóerőértékkel azért érdemes. De szépen ráhaigálja, mi? Abból látszik, hogy elkezdtünk forgatni, hogy megjelentek a nyomok. Ja, igen. Takarítjuk az ideális évet. Hogy tetszik kívülről, János? Mesélj! Elég bizarr látvány, én inkább így fogalmaznám. És akkor finoman fogalmaztál, igen. Beteg. Ilyenkor egyébként, mikor valamilyen ilyen őrültséget látsz, akkor alapvetően izgalommal, vágyakozással vagy félelemmel várod a kört? Nem, én szeretem az ilyen beteg sztorikat. Amikor nulla tapadás van és ilyen 800 lóerőt mondtok be, akkor van bennem egy ilyen kételj. Kicsit jobban billeg, mint amit egy driftes autóhoz. Nem, mintha számítana, de meghallgatjuk. Egy Junk BC-es kombi BMW billegett így. Nagyon erős idő. Belemegyek a Mercikbe. Figyelj! A C280-as Amateur Drift Mercit, ami egy másik ilyen hasonló lény volt, azt azért jócskán megveri, egy 4 másodperccel. De a Merciken belül is azért a B250E-vel van egy szinten az ideje. És valami technikai megbeszélés következik. Egy körön pedig ez az 52-477, ez olyan emlékezetes autók közül, emlékszel a turbós Rover 220-ra? Az például Grandland X, Fabia RS, ilyeneket tudok. Be kell valljam, ennél jobb időt az én talizmánomnál, a felét. A régi talizmánomnál 2/10-del jobb. Úgyhogy eldriftelte a felét, és tényleg. Lehet, hogy te kultúrált vagy, akkor ezen bőven lehet még elő. Azt hittem, mész egy normálisat, hogy én játszhassak, de nem. Hát félig meddig. Hát jó, hát ez inkább csak félig. Az időeredmény 52-477, ami hát semmihez nem hasonlítható. Jól néztél ki. Igen. A melegítő körben is, aztán az éles körben is, de utána láttuk, hogy vannak bizonyos problémák, beszélgettél is a tulajjal, mit tudtál meg? Nagy probléma nem volt, csak a vezethetősége nem teljesen olyan, mint nem annyira könnyű, mert ugye tényleg csak 3000 fölött van ereje, alatta semmi. Lehet manuálisan váltani, és van egy külön kis elektronika, és az egész jó, de nem hagyja mindig visszaváltani, tehát ahhoz nagyon meg kell lassítani, és felváltod a 3-as, de kanyar előtt nem tudod visszahúzni a 2-es, mert még túl gyorsan mész hozzá. Aha. És akkor a kanyarba 3-asba beesik 3000 alá, akkor nincs ereje. Ha meglassítod eléggé, hogy vissza tud váltani, akkor jó. Akkor mindenhol driftel. Akkor viszont csúszik. Tehát hogy azért mondom, hogy el kell dönteni, hogy vagy 3 erő nélkül, és akkor végig lehet gurítod, vagy 2 is szórakozol. Vagy megfékezed úgy, hogy vissza tudj váltani, és akkor viszont csúszik. Mutasd meg az elektronikát a Janinak, hogy ő is tudja kezelni, és akkor jó. Útjára engedjük, aztán majd visszajössz hozzám. Szóval belülről annyira természetes, hogy csúszik keresztbe, mint hogyha ezzel így kéne fordulni. Aha. Tehát, hogy ugye neki ez a hétköznapi. Ezzel semmi baj nincsen, tehát hogy... A neve Terror Benz egyébként, ami rajta van a kocsin is, és amikor így fölálltál a melegítő körök után, akkor így mondtuk is, hogy úgy adja a neve. Tehát igen, így kívülről azt kell mondanom, hogy egy ideig fekete füstöt látsz a dízelség miatt, ami aztán átcsap fehér füstbe a csúszás miatt. nagyon vicces a sztori. És azt néztük, hogy a rajtnál mintha valami probléma lenne, de aztán most már megértettem, hogy azért, mert hogy nincs alul még semmi. Tehát egyesből ugye elindul, és hogy elér 3000-ig, akkor onnantól érted, hogy ja,
Ez az. Tehát nem egy ilyen dragster bajnok. De viccesen néz ki. De hát nagyon beteg. Nagyon beteg. Úgyhogy... És ahogy ez az óriási tepsi csúszkál, Maga azért az nagy élmény. Egyébként a futóművet tök érdekes, az nagyon kellemes. Azt nézegettem, hogy nagyon dülöngél. Hát, de nem vészes. Azért... Jani majdnem hozzáhasonlította a Junkbilces BMW-hez, ami azért... Jó, hát azért az egy Azért kicsit más volt, igen. Igen. Jó néz ki. Jól, úgy látom, hogy meg most már mondtam önök, és most tempóra. már itt fölfestették a csíkokat, és tehát már látszik, az hogy első forgatunk. embernek muszáj volt csúszkálni, hogy kis gumihőmérséklet legyen, úgyhogy feláldoztam magam. Itt szegény fiú. Jó. Mindjárt elmorzsolok egy könycseppet. Ő azt mondta, hogy azt hitte, hogy megyek normálisan, hogy ő tudjon játszani, de igazándiból ez így a jó, hogy legyen egy kis gumi, ugye semi-slick van. Nem, mindig meg tudjuk magyarázni, miért csúszkálhatsz. Persze. Ez most nem jött össze? Nem, nézők is most röhögnek azért, hidd el. Már ők is tudják, hogy ez egy nagyon rossz duma. De jól csinálja Jani szerintem. Figyelj, nagyon betegen néz ki. Nagyon. Ez úgy megy, mint az állat. Jani úgy fogalmazott, azt hiszem, hogy extrém, és hogy egy kicsit ilyen... A szemed nem ugyanazt látja. Igen. Először 420. 2 körön már ő nyert, 1 körön te nyertél, úgyhogy megosztottatok. És egyébként... Várjál, akkor újra fogalmazom a szövegemet. Jó, 3 különbséggel nyertél az első körön. De... Eddig nem volt egy nagy eresztés. Nem, és szerintem itt nem az idő számít. Én azt gondolom, mindketten bizonyítottatok. Mit? Hogy jól vezettek még mindig, és hogy ezek a sleeper autók jól állnak nektek. És hogy nem vagyunk feltétlen minden körülmények között normálisak. Ezt szerintem nem most bizonyítottatok, ez már egy 10 éves projekt. Tehát ezt a nézők azért tudják. János, 1 körön vesztettél picivel, de 3/10 sincs, tehát nem nagy, viszont a 2 kör már a tied. Ugyanolyan menőn nézett ki, és Csabival végig röhögtünk, nagyon szépen körzöztél, pukkogott, minden volt. Annyira itt adta magát, ahogy mész, hogy wow! Igen, élményileg mit tudunk mondani. Hát nagyon furcsa, ilyen tényleg kettesség van benne, mert nagyon túl kell lassítani a kanyart ahhoz, hogy visszaváltson kettesbe, odáig meg lenyomod a gáz, volt olyan egyenesbe, ott kijössz a sikámból, hogy olyan, mintha nem is gyorsulna. Igen. Tehát, hogy igazából sokkal több lenne az autóban, hogy valahogy azt a váltásokat lehetne szabályozni. Nekem kicsit lágy ehhez, főleg amikor egyikből teszed át a másikból, nagyon ilyen himbálózó, de összességében, mikor megy, akkor nagyon erős. Tehát egy ilyen tényleg egyenesben valakire rá akarsz ijeszteni, arra alkalmas. Tehát, elől is, meg hátul is, mert hátul meg amit kinyom magából, az is ijesztő. És amit Csabi mondott, hogy egyébként meg könnyen lehet vele így játszani? Igen, de szerintem, sőt ezutáni Mercivel is voltam ilyen rendezvényen, még talán együtt is voltunk. Tehát ezeket alapvetően jó fiatalakkorodban. Igen. Ez nem akartam felidézni ezt az emléket, de... Én ma már nem forgatok, mert elment a kedvem. Igen? Szóval ezeket szerintem jó, könnyű irányítani. Tehát, hogy ahhoz képest, hogy mindenki azt gondolja, hogy ezek olyan nehéz ilyen sportosan menni, szerintem úgy lehet. Tehát, hogy csak ugye maga a kocsi marha nehéz, mert pont voltam egyszer egy barátunknak a műhelyében, és egymás mellett volt egy 5-ös BMW, meg egy ilyen szétszedve, és az 5-ös BMW-ben minden ilyen kis alumínium a futómű, meg ilyen vékony, meg olyan minden, ebben meg minden ilyen. Tehát, hogy nagyjából bármilyen alkatrészé agyon lehet verni bárkit. Tehát, hogy... Taxisok miért ezt használják? Igen, de hát, hogy ezért elpusztíthatatlan. Tökéletes végszó volt Jánostól ez, pici szünet, és megnöveljük a lóerőt a duplájára. Mindjárt jövünk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. És akkor a reklám után visszatértünk, és egy olyan autó következik, amit nagyon régóta nagyon sokan kértetek is a műsorban. Mi is vártuk, hogy valakitől tudjunk végre Lamborghinit szerezni, hiszen megint egy újabb márka fog ugye debütálni itt a laptimingban. Huracan Evo Spider RVD, amiben az RVD nagyon fontos, hiszen Csabi mindjárt elmondja a technikai részleteket, ugye ennek egy testvérmodellje volt már itt többször is, de hasonlít, de mégsem ugyanaz. Mesélj egy kicsit a kocsiról. Ja, hogy az R8. Hát igen. Igen. Úgy testvére. Igen, és azt nagyon szerettük, de az egy összkerékhajtású volt, és alapvetően a Huracan is összkerékhajtású, de létezik belőle az ingyenceknek hátsó kerékhajtású is.
Ime. Aki meg akar dögleni, tud ilyet rendelni, ennyi. Hát nem feltétlen. Egyébként ugye a motorjuk hasonló, vagy hát végül is ugyanaz. 5 liter, 5.2 V10 szívómotor, azt az R8-ba is imádtuk, és emlékszem a hangjára is. De önnek fogsz emlékezni a hangjára. Igen, itt a tulaj a hangra hegyezte a hangsúlyt, és még egy kis kipufogó rendszert is rádobott, mert a széria az úgy nem érezte elég átütőnek. De egyébként én leszek az utolsó, aki ezért megszólnám, mert tényleg sajnos ez egy ilyen őslények országa, tehát ilyen kihalóban lévő állatfaj, mert ez a V10 szívó, ez manapság az új autó kínálatban már elég kevés márkánál jelenik meg, úgyhogy abszolút megértem, hogy ez az irány. Egyébként meg én Huracánnal nem mentem soha, Lamborghinivel, ami volt emlékem, én annó még egyszer meghívtak a ringen, hogy menjek a Super Trofeóba, de az még nem a Huracán volt, hanem a Gallardo, igen, abból volt. Hát az egy beteg ágy volt, tehát az egy összkerékhajtású, Super Trofeós ilyen versenyautó volt, de az egész hétvégén nem volt olyan autó, ami végig működött volna, tele volt elektromos problémákkal, meg hol ez ment tönkre, hol ez nem működött, hol az... Ki is gyulladt az egyik, azt. Valami kigyulladt, tehát hogy ilyen apró problémák voltak, mindig a féknek külön hűtést kellett kapcsolni, az egy beteg ágy volt, arra emlékszem. De azért a Lamborghini azóta sokat fejlődött, ugye. Hát főleg úgy, hogy ebből a GT3-as versenyautó meg nagyon sikeres. Az meg nagyon sikeres, igen. Nem endurance verseny, de a rövid távúakon sikeres. Tehát mondjuk azért ez is utal valamire, de... nem tudom hány 24 óráson sikerült végigmenni, de ez egy más műfaj, nem kell olyan messzire menni, ugye. Ugyanakkor elképesztő dögösen néz ki szerintem. Az, hogy nyitható tetős V10-es, unikum, nem nagyon van. Tehát az R8, és ha belegondoltok, senki nem kínál ilyen autót. Hát most már egyre ugye a Ferrari is most már inkább 6 henger hibrid, Porsche-nál is. Ugye itt is az lesz, tehát hogy igen, itt is abból minden márkának igen, ez kikopik a kínálatból. Ez sajnos egy olyan, amit meg kell vigyázni. Igen. Úgyhogy jót csinált a tulaj, idehozta, hogy megvigyázzátok. János, neked milyen emlékeid vannak Lamborghinivel? Ha akarja a tulaj, én megvigyázgatom gyakrabban. Mindegy, nem mondok semmit. Talán jobb is. Igen. Szóval vannak, egyrészt én viszonylag sokat járhattam egy Murcielagoval, egy LP640-nel, az is egy ilyen érdekes autó volt, mert marha erős, iszonyat jó hangja volt, meg nagyjából így megbomlott az utcakép, ha bárhol mentél. Volt, hogy német turista odajött könyörögni, hogy hadd üljen már bele. Tehát, hogy alapvetően tényleg ez azért elég figyelemfelkeltő az egész autó. A másik meg, hogy ott voltam Csabinak a versenyén, amikor beült a versenyautóba, akkor egy oldalt lógtak a kábelek, amik így össze voltak sodorva. Tehát, hogy így nagyon furcsa. Tehát, hogy kettős élményeim vannak. Ettől függetlenül majdnem minden Lambo, amiben ültem, az gyönyörű hangja volt. Most ugye ebben még ment bele egy Akrapovics pluszba. Nagyon fogjuk. Szerintem a hangélmény lesz itt a meghatározó, nem hiszem, hogy a köridőben a csúcsokat fogjuk verdesni. Ugye ez azért is fontos előre elmondani, mert a nézők nyilván azt várják, hogy hát Lamborghini mikor jön meg mert hogy itt azzal abszolútot lehet dönteni, közelében nem lesz az abszolútnak, ezt előre mondhatjuk. Én ezt azért szigorúan nem határolódnék ettől ennyire el. Szerintem azért jó időt várok tőle, de azért a jelenlegi viszonyok között így februárban. Nem hiszem, hogy a RVD az a legideálisabb. Tehát, hogy azt nem várom, hogy az abszolútat megdöntse. Nyilvánvalóan az R8-ashoz, ami egy összkerekes, ahhoz képest nagyon kíváncsi vagyok, hogy mennyivel jobb vagy rosszabb, amennyire össze fogjuk tudni hasonlítani. Urak, játszatok le, ennek a melegítése gondolom megint nagyon fontos, úgyhogy Csabi eldönti, hogy ez ki lesz. Megyek. A melegíts meg akkor. Fázik. Már fázom egyébként. Ezt a kocsit mindannyian úgy vártuk, mint a messiást, és nem különben volt így vele a tulaj sem, aki 2021-ben jutott hozzá az olasz sportkocsihoz. Természetesen a hang a tulajdonos kedvenc része, főleg az Akrapovics gyár gondos munkájának köszönhetően a kocsiban, de van sok apró idegesítő részlet is. Ilyenek például az italtartó vagy a telefontartó hiánya, amik nyilván furcsán hangzanak nekünk, de a mindennapos használat közben sajnos lássuk be, hogy ezek igenis fontos részletek. Ugyanígy nem könnyű sem parkolni a kocsival, és a tárolása is gondot okoz. Például bizonyos parkolóházakba le sem lehet állni vele, hiszen a lejtés nem teszi lehetővé.
Esőben nagyon kell vigyázni vele, főleg mert hátsókerekes verzió. Az autópályán volt is 70-nél olyan eset, amikor egy sávval ment arrébb a Lambó, és ott azért biztos mindenkiben felmegy a pulzus. Lehet, hogy van jobb és gyorsabb sportkocsi ennél, de a hangja és a V10-es szívó különlegessége miatt nem valószínű, hogy a tulaj valaha is megválna tőle. A nyomatéka egyébként kevesebb, mint a Mercié, hiszen csak 540 Nm, azonban a lóerő 610, és ezzel az egyik legerősebb hátsókerekes a műsor történetében. És végig úszik a... Basz meg! Jézus Mária, de nem normális kocsi. Nem szabad gázt adni gyakorlatilag. Hát, észre. Pedig azért mentetek már itt 600 lovas autókkal, meg hátsó keréken is, meg minden, és mindegyik ilyen agresszív. Hát, általában, ha jól megy 600 lovas, az már összkerekes. Igen. Ez egy picit ilyen. Jó, tényleg az aszfalt hőmérséklet azért nem ideális, de milyen kis finoman megy át a rázon. Itt is húzogatja szerintem a... Rendesen szerintem 20%-os gázpedálálás. Befele úszol. Jézusom, sávváltásnál befele folyamatosan úszik. Ez agybeteg. Jó van. Minden a gumihőmérséklet meg a pálya. Jó, tehát aki kérte, hogy hozzuk, most látjátok, hogy idevaló. Igen. Lehet, hogy nagyon nagy melegbe egy... Nagyon nagy melegbe, nagy pályán, igen. És azt hiszem, hogy így sem lesz az idője rossz. És igen, biztos egyébként nem lesz rossz, mert nem megy rosszul egyébként a Csabi, tehát határon egész jól autózik. Hogy a jó édesanyám? Hát... Mérés első kör, 46,5 összidő, 1 perc, 28,370. 46,5? 46,5, ami azt jelenti, hogy az első VT Spider időnél 1/10 lassabb, a második VT Spider időnél pedig 7-tel, mert az 46,800. Az ahhoz képest, hogy kétkerékhajtás, az ahhoz képest nem rossz? Múlt heti adásra megvan itt a bizonyíték. Az RSQ8 nem ment rosszabbat. Az RSQ800 7%-dal lassabb. Szerintem menjél is. Yeah. Majd aztán Csabival értékelek, te meg melegítsed magadat. Azt kell mondanom, hogy én egy picit rosszabbra számítottam. Nagyon szépen mentél, pedig látszik, hogy ott botrány, tehát hogy ez láttam, a melegítőkörök mennyiségén is láttam, hogy nem érzed jó magad benne, és gondolom menet közben is ez van, és az idő nem lett annyira rossz. Akkor más látszik. Mert nagyon jó? Én nagyon jól éreztem magam benne, csak semmi tapadás nem volt. Tehát azért próbáltam minél több melegítőkört, mert az elején csak gondoltam a gázra és csúszott. Tehát, hogy zéro. És ugye ezen ilyen utcai semi-slick gumi van rajta, de tehát nem pályázni való, de azért jó fajta. De hát ennek kell a hőmérséklet, hogy bármi tapadás legyen, és az autó meg annyira elképesztően beteg, hogy tapadás nélkül nem működik, másrészt jó vele csúszkálni, de figyelj, nehezen tudom most per pillanat megfogalmazni, mert ilyet elég kevés autóban él át az ember. Nem csak az iszonyat hanghatás miatt, hanem ez a tehát na ezt vezetni kell. Tehát itt most abszolút nincs kérdés, itt nagyon észnél kell lenni, nem szabad félni tőle, de nagy tisztelettel és vezetni kell, mert ez az autó azt csinálja, amit kérsz, de mint egy vadállat. Tehát, hogy szüretlen, őrületes vezetési élmény, őrületes. Tehát, hogy úristen. Hát kérlek szépen 46,589, ami azt jelenti, hogy az első VT Spider időnél 1,5 tizeddel lassabb,
amikor másodszor mentetek vele, akkor pedig 7/10-del lassabb. Tehát az ahhoz képest, hogy kétkerékhajtás, én azt kell mondanom, hogy ez nem rossz idő. Nagyon, mert ugye kigyorsítani alig lehet vele, mert folyamatosan csúszik keresztbe, hát a célegyenesben nem tudok gázt. Láttam, hogy sávokat csúsztál arrébb, igen. Simán, tehát hogy nagyon észnél kell lenni, elképesztően észnél kell lenni, az autó bitangul megy, ez a hangélmény, meg ez a vezetési élmény, ez tényleg leírhatatlan, azt kell, hogy mondja, ez annyira egy szüretlen eszencia. Kívülről sokkal küzdősebbnek tűnik, nagyon. Egyébként küzdős is, tehát hogy nagyon kell küzdeni, de nem fájdalmasan, hanem valahogy közben legalábbis én nagyon-nagyon jól éreztem magam, hogy ilyen autót vezethetünk, ez külön köszönöm a tulajnak még egyszer. Néha megvigyázgatnám az autót, ha éppen ő a mással van elfoglalva akkor nehogy az olaj bele üljön. És hát azért ez a hang. Motorosan leengedhető a hátsó középső ablak, ott a tető mögött van egy kis ablak, az motorosan leengedhető, első körben úgy ment el, hogy... Első kör 46,8. 3/10. 1 perc 28,981. Mind a kettő 3/10 kapott. Első körben leengedtem, hogy majd úgy megyek, hogy akkor éljem át még jobban, és akkor mielőtt odaálltam rajta, átraktam ugye korcába az üzemmódot, még hangosan, na ezt csukjuk be, mert semmit nem fogok érezni, csak a hang, a hatás. És nézd meg egyébként, ha meg leveszi a korzát, akkor meg tök kulti. Figyelj, mit mondott a tulaj? 19 000-et ment vele egy év alatt? Szóval azért szerintem és hát a matricázásból látszik, hogy ilyen távolsági versenyeken is néha azért oda mozdulgat. Jó, igen. Figyelj. Úristen. A 850i Cabriónál jobb 4/10-del például. Hát de a kettő autó az... Nem lehet összehasonlítani. Tökéletesen homlok egyenest más. Mindkét körön 3/10-et kaptál, János, és azt láttam, hogy neked is azért küzdős volt, milyen az élmény? Nekem beleavatkozott az ESP, tehát nem is tudtam vele nagyot csúszni. Ha mondjuk jó, csomószor jó tettem, mert gyakorlatilag így nem szabadult rá egyből a teljes lóerőháború. Furcsa, baromira megy, meg iszonyat élmény, főleg a hangja, de onnantól, hogy így kanyarodsz fel, és egy picit így pattog, és ugye ilyen kettesben lenne jó, de akkor baszott erős, tehát nagyjából leugrik az útról. Nagyon. A hármast úgy bele kell váltani valahol, de ott meg igazából nem annyira erős, nem furcsa. Ugye hármasba is elcsúszik, ha nyomod, legalább én hármasba is. Nekem mondom, hogy az volt a furcsa, hogy csomószor beletört, és láttam is, hogy villog, tehát hogy egy kicsit úgy beleszabályozott, de igazából nem baj az, mert legalább nem egy ilyen életemért küzdés volt a körjön. Az furcsa volt tényleg, hogy pattog, meg néhány helyen, ahol főleg ha ráraktam a rázóra, és így beengedtem nagyon, hogy még beengedtem, és nem mentem a rázóra, tök jó, és ahogy megemelte az elejét, onnantól elkezdett úszni a feneket. Tehát, hogy valószínűleg el kéne találni ezt, hogy hova szabad úgy menni, ahol szabad használni. Szerintem maga a karosszéria nagyon ki van merevítve, igen. onnantól kezdve az egészen emelődik. Volt, hogy tök jó kanyartempom lett volna, de elúszott befele, és akkor azt még igazgattam, meg minden addigra ugye kicsit elcsúszkáltam a tempót is, de hát iszonyat élmény vele menni, főleg tényleg a hangélmény az zseniális, tehát hogy egy ennél nagyobb pályára van kitalálva, és szerintem akkor összeáll az egész történet. Majd megnézzük. Bízunk benne, hogy lesz olyan, és amikor ennél nagyobb pályán majd meghajthatjátok a járművet. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, lesz jövő héten is Laptiming, addig Insta, Facebook, YouTube. Találkozunk, sziasztok! Üdv mindenkinek, sziasztok! Jani elmésen megjegyezte a műsor előtt, hogy ennek a címe valószínűleg az kéne legyen, hogy 1000 Newton alatt már nincs élet. Lesz itt velünk elektromos is, meg részben elektromos is. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem
tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.